mi segítségünk, együttlétünk megáldása és megszentelése jöjjön a mindenható Istentől, aki teremtette a mennyet és a földet, aki fenntart és bölcsen igazgat mindeneket. Az ő szent lelke igazgassa és vezérelje a mi lelkeinket ma is. Ámen. Kedves testvéreim, az Úrban Istennek igéjét, amely az ő kegyelmét hirdetve ma is megszólal közöttünk, a János írása szerinti evangélium 4. fejezetéből olvasom válogatott verseket, hallgassuk nagy buzgósággal és alázatossággal. Jézusnak Samárián kellett átmennie, és így jutott el Samária egyik városához, amelynek Sikár volt a neve. Ez közel volt ahhoz a birtokhoz, amelyet Jákob adott fiának, Józsefnek. Ott volt Jákob forrása. Jézus akkor az úttól elfáradva leült a forrásnál, az idő pedig dél felé jár. Egy samáriai asszony jött vizet meríteni, Jézus pedig így szólt hozzá: adj innom. Tanítványai ugyanis elmentek a városba, hogy ennivalót vegyenek. A samáriai asszony ezt mondta: hogyan? Te zsidó létedre tőlem kérsz inni, amikor én samáriai vagyok? Mert a zsidók nem érintkeztek a samáriaiakkal. Jézus így válaszolt: ha ismernéd az Isten ajándékát, és hogy ki az, aki így szól hozzád, adj innom, te kértél volna tőle, és ő adott volna neked élő vizet. Az asszony így szólt hozzá: Uram, merítő edényed sincs, a kút is mély. Honnan vennéd az élő vizet? Talán nagyobb vagy te atyánknál, Jákobnál, aki ezt a kutat adta nekünk, és aki maga is ebből ivott, sőt, fiai és jószágai is. Jézus így válaszolt neki: aki ebből a vízből iszik, ismét megszomjazik. De aki abból a vízből iszik, amelyet én adok neki, soha többé meg nem szomjazik, mert örök életre buzgó víz forrásává lesz benne. Az asszony erre ezt mondta: Uram, add nekem azt a vizet, hogy ne szomjazzam meg, és ne kelljen ide járnom meríteni. Jézus így szólt hozzá: menj el, hívd a férjedet, és jöjj vissza. Az asszony így válaszolt: nincs férjem. Jézus erre ezt mondta: jól mondtad, hogy férjed nincs, mert 5 férjed volt, és akivel most élsz, nem férjed. Ebben igazat mondtál. Az asszony akkor így felelt: Uram, látom, hogy próféta vagy. A mi atyáink ezen a hegyen imádták az Istent, ti pedig azt mondjátok, hogy Jeruzsálemben van az a hely, ahol Istent imádni kell. Jézus így válaszolt: higgy nekem, asszony, hogy eljön az óra, amikor nem is ezen a helyen, nem is Jeruzsálemben imádjátok az atyát. Az asszony pedig otthagyta korsóját, elment a városba, és szólt az embereknek: jöjjetek, lássátok azt az embert, aki megmondott nekem mindent, amit tettem. Vajon nem ez a Krisztus? Erre azok elindultak a városból, és kimentek hozzá. Abból a városból pedig a samáriaiak közül sokan hittek benne az asszony szava miatt, aki így tanúskodott: megmondott nekem mindent, amit tettem. Amikor tehát a samáriaiak Jézushoz értek, kérték őt, hogy maradjon náluk, és ott maradt 2 napig. Az ő szavának sokkal többen hittek, az asszonynak pedig meg is mondták: már nem a te beszédedért hiszünk, hanem mert magunk hallottuk és tudjuk, hogy valóban ő a világ üdvözítője. Az Isten szent lelke tegyen megértetté, áldottá, életünkben gyümölcsözővé az ő igéjét, hogy ez így lehessen, jöjjetek közösségben imádkozzunk. Mindenható Istenünk, örökkévaló édesatyánk a Jézus Krisztusban, áldunk és magasztalunk téged azért, amiért a mai napon is ide jöhettünk, egy helyre, ami talán hasonlítható ahhoz a helyhez, ami a mai történetben szerepelt. Egy még az atyák által kijelölt, előkészített hely, ahol a te áldásodat lehet megtapasztalni. Áldunk azért, amiért a te közeledbe jöhetünk újra és újra,
amiért kereshetjük a közösséget egymással és a Te igéddel, és közben átélhetjük a megbecsültségünket. Átélhetjük, hogy Krisztusban Te magad jöttél közel hozzánk, és tetted lehetővé, hogy mi közeledhessünk Te hozzád. Lehetővé tetted, hogy tanítványaid legyünk. Látod, Atyánk, hogy a Te megbecsülésed tesz bennünket tanítvánnyá, a Te áldásod tünteti ki a mi életünket, közben pedig ez a megbecsültség, amit tőled kapunk, nem egyszer indokolatlan gőggé növi ki magát a szívünkben. Nem egyszer lebecsüljük kortársainkat, ahogyan lebecsülték egykor a zsidók a samáriaiakat. Nem egyszer megvetést tapasztalunk kortársaink részéről, ahogyan tapasztalták esetleg a zsidók is a samáriaiak részéről. Mi is így vagyunk, nem egyszer megvetnek, amiért Téged akarunk követni, és nem egyszer becsméreljük a bennünket megvetőket. Urunk, Te Krisztusban egy teljesen más utat mutattál meg nekünk. Te közel léptél azokhoz is, akik megvetettek voltak, és akik Téged megvetettek. Így léptél közel hozzánk is. Te kész voltál örömhírt vinni azokhoz is, akik a nép szemében utálatosak voltak. Te kész voltál az örömhírt képviselni a legközvetlenebbek és a legtávoliabbak életében is. Atyánk, bűnbocsánatod és lelked által segíts nekünk, hogy tudjunk ezen a krisztusi úton járni. Segíts a Te örömüzeneteddel meggazdagodni. Segíts, hogy az örömüzenet töltse meg a szívünket. Készíts szívünkben készséget a Te igéd megértésére és megcselekvésére, és arra, hogy ezzel az örömmel tudjunk lépni a közeliekhez és a távoliakhoz. Add nekünk a bátorság lelkét ma, Atyánk, hogy merjük igéd fényébe állítani magunkat, és hagyjuk magunkat indítani az általad mutatott irányba. Jöjj el, Szentlélek Isten, a megtartó Krisztus Jézus nevében kérünk. Ámen. Énekszóval is készítsünk szívünkben helyt az írott és hirdetett igének. Énekeljük az imént már megkezdett 162-es dicséret 3. és 7. versét. Úgy kívánkozik mi lelkünk Te szent igédhez, mint a szomjúhozó szarvas a vízhez. Prédikáltas szent igédet, felséges Isten! Szeretett testvéreim, Istennek az igé, amellyel megszólított engem, és amely nyomán most az ő szent lelkét segítségül hívva és várva az ő üzenetét szeretném hirdetni közöttetek is, az imént már felolvasott igehelyből emelem ki, János írása szerinti evangélium 4. fejezetéből a 39. és 42. versek által határolt szakasz. Abból a városból pedig a samáriaiak közül sokan hittek benne az asszony szava miatt, aki így tanúskodott, megmondott nekem mindent, amit tettem. Amikor tehát a samáriaiak Jézushoz értek,
kérték őt, hogy maradjon náluk, és ott maradt 2 napig. Az ő szavának sokkal többen hittek, az asszonynak pedig meg is mondták, már nem a te beszédedért hiszünk, hanem mert magunk hallottuk és tudjuk, hogy valóban ő a világ üdvözítője. Ámen. Kedves testvérek, aki a bibliaolvasó kalauz javaslatát követve tanulmányozza a Szentírást, talán furcsálja azt, hogy ma a szokásunktól eltérően nem a mára kijelölt igeszakaszból választottam vezérigét. Most még csak ennek a történetnek az elején járnánk, én pedig a történet végére szaladtam, ha lehet így mondani. Ennek 2 oka van. Ha minden igaz, ezt a hírt kaptam katolikus kollégáimtól, ők jobban értesültek ilyen ügyekben, mint mi. A nem sokára ránk következő ökumenikus imahéten pont ez lesz a vezértéma. Adj, innom. És ott minden bizonnyal részleteiben fogjuk megvizsgálni majd ezt a csodálatos történetet, Jézus találkozását a samáriai asszonnyal. A másik ok, ami miatt ennél az ige szakasznál maradtam, az az, hogy ez a kiemelt szakasz szinte folytatja, szinte tovább rajzolja azt az ívet, amit az 1 héttel ezelőtt megvizsgált ige elénk tárt. Pont 1 hete a tanítvánnyá válás csodálatos folyamatát néztük meg itt közösségben. Keresztelő János és az első tanítványok példáját vettük elő, hogyan is válik valaki hívővé, hogyan válik valaki tanítvánnyá. És ennek nyomán megvizsgálhattuk a saját életünkben is, hogyan lettünk mi hívővé, hogyan vagyunk mi magunk tanítványok. Arról volt szó a múlt héten, hogy a hit és a követés az Istennel való kapcsolaton alapul, és bizonyságtételben bontakozik ki. Isten maga készít mindannyiunk életében számos találkozási lehetőséget magával. Rengeteg ponton. Valakinek furcsa módon pont a gyász választja olyan pontul az életében, ahol találkozni tud vele. Van, akinek az életében az öröm egy olyan pont, de az Isten rengeteg pontot készít, ahol találkozni tudunk vele, ahol kapcsolat építhető és mélyíthető vele. Szinte beépül az Isten a mi életünkbe is, szinte megismétlődik a mi életünkben is az a csoda, amit karácsonykor ünnepeltünk, hogy az Isten az emberi élet részévé válik. A mi életünk részévé is válik az Isten. Egy-egy érintés nyomán látjuk, ott volt az életünkben, letette a pecsétjét, oda tette az új lenyomatát, újra és újra belekapaszkodhatunk ebbe a pontba, újra és újra erőt meríthetünk ebből a találkozásból. Megismétlődik a csoda, érezzük az Isten jelenlétét az életben, és ebből merítünk erőt, hogy utána ezt a kapcsolatot meg tudjuk élni. És azt is megállapítottuk, hogy a keresztelő János és a tanítványok életében is az mutatkozott, hogy ezt az Istennel való kapcsolatot a legközelebbi emberek felé éli meg az ember a legkönnyebben. Keresztelő János a közvetlen tanítványait küldi szinte Jézus után, utána András elmegy és szól Péternek, a testvérének, János elmegy szól Jakabnak, utána András és Péter szólnak a haverjuknak, Fülöpnek, Fülöp szól a maga barátjának, Natanaelnek, és így megy tovább ez a hullám, megélik az emberek a hitüket, Krisztus követésüket, és a legközvetlenebbeknek adják tovább. Itt lepleztük le magunkat, és hogy vajon sikerül-e nekünk a legközvetlenebb embertársaink felé továbbadni az örömhírt, vajon hagyjuk-e magunkat annyira a krisztusi örömhír erőterébe helyezni, hogy át tudjuk adni a gyermekeinknek, az unokáinknak, testvéreinknek, a szüleinknek, a barátainknak ezt az örömhírt, meg ez a feladatunk, ez a követés lényege. A legközvetlenebbeknek adni tovább első renden az Isten igéjét. Hát a mai ige, testvérek, amit felolvastam és kiemeltem, túlmutat ezen a legközvetlenebb szinten is, túlmutat a közvetlenül sajáton, és azt hirdeti Krisztus által, hogy lehet az örömhírrel, a valódi örömhírrel a legközvetlenebb emberek körén túl is lépni. Jézus Krisztus túl lép itt a maga népének a határán, Samáriában találkozunk vele. Külterületre lép az Isten, egy olyan területre, ami
megborzongatta az akkori zsidó embert. Hát miért megy egy rabbi Samáriába? Tehát mi keresni valója van egy ilyen nagy tanítónak a félig-meddig tisztátalanok között? Jézus Krisztus nagy határátlépő, az isteniből átlépett az emberibe, és az emberi határok számára nem jelentenek igazán akadályt. Ő zsidóként született ember lévén átlép Samáriába. Nem zárja el azt a kincset, amit a maga népének hozott elsőrenden, a többiek elől nem zárja el, mert hogy is olvastuk, úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen. És itt nem csak a zsidókról van szó, nem csak egy népről, hanem az egész világot szerette az Isten, hogy aki hisz Krisztusban, az megtartassék és örök élete legyen. Képviseli Jézus az Isten szeretetét, még a samáriaiak felé is, lép a samaritánusok felé. Hát nem akármilyen terepet választott magának a mi Urunk Jézus Krisztus, amikor elkezdett beszélgetni ezzel a samáriai asszonnyal vagy nővel, nem is biztos, hogy asszony, abból ítélve, amit Jézus mond neki, azt mondanánk, hogy hát nem asszony. Volt valamikor asszony, de hát most nem éppen az. Tesz egy nagy lépés Samária irányába, és ott egy nő irányába, és rajta keresztül egy egész város irányába, és a városon keresztül az egész világ irányába. De most nézzük meg, hogy egyáltalán hova lépett Jézus, amikor Samáriába lépett. Samária az északi országrész fővárosa volt, ezt talán tudjuk. Nem sokáig volt egységes Izrael. Ebben egyébként nagyon hasonlít a mi népünk az izraeli néphez, hogy valahogy élhetetlenek vagyunk mi egymással. Nagyon könnyen összekülönbözünk. Hát így történt ez ugye már a nagy dávidi birodalom első megrázkódtatása után, amikor Salamon halálával gyakorlatilag 2 részre szakad az ország, kialakul az egyik országrész, a déli országrész, Júda, ebből van utána ugye a zsidó kifejezés, amit használunk, és kialakul az északi országrész, aminek utána persze egy külön fővárost is létrehoznak. Dávid Jeruzsálembe helyezte a fővárost, ott volt a templom, ahol lehetett imádni az Istent, ugye ez a központi téma, ami elő is jön Jézus és a samáriai nő beszélgetésében, és emellett Omri király idejében, egyébként nagyon negatív ennek a királynak a megítélése a Szentírásban, létrejön egy másik főváros, az északi országrész fővárosa, Samária. Annyira erős ez a város, hogy egy idő után már az egész izraeli országrészt úgy hívják, hogy Samária. Talán, hogyha visszaemlékszünk a próféták ítéleteire, ott külön ítéletet mond Júdára, Jeruzsálemre és Izraelre, Samáriára. Erre a 2-re vonatkoznak az ítéletek. Azután történt még egy érdekes dolog itt az északi országrészben. A lakosság nagy részét az asszír hódítás során deportálták. Az történt, hogy volt egy viszonylag jól fejlődő állam, és amikor jött az asszír nagyhatalom, akkor a művelt réteget, a kézműveskedéshez értő réteget, a szakértői réteget elvitték. És ott maradt az egyszerű, bocsánat, hogy így mondom, pórnép. Az egyszerű pórnép, amit nem tudtak használni az asszírok semmire. És azt mondták, hogy ezek ártalmatlanok, ezeknek nem kellenek, ezek itt maradhatnak. És utána erre a területre, ami megüresedett, betelepítettek idegen népeket. Idegen népeket telepítettek be oda, amit az izraeliek építettek ki valamikor. Ugye ismerős ez a magyar nép történetéből is, vannak ilyen motívumok a mi történetünkben. És jöttek ezek az idegenek, és úgy befészkelték magukat a meglevő jóba. Lám, itt van ez a samáriai asszony is, és azt mondja, hogy a mi atyánk Jákob, nem tudjuk, hogy mennyire volt vérszerinti leszármazottja Jákobnak, de úgy sajátjuknak tekintették ezeket a dolgokat. Egy keveredés jött létre, egy asszimiláció, így nevezzük ezt ma tudományos módon, amit megfigyelhetünk Erdélyben, megfigyelhetünk Kárpátalján, megfigyelhetünk Felvidéken, történik az asszimiláció, és kialakul egy érdekes keverék nép. Egy nagyon furcsa keveredés alakul ki, na ők voltak a samaritánusok. Ami így önmagában nem is lett volna még probléma, Samária meg a samaritánusok. A probléma akkor fokozódott, amikor a babiloni fogságból visszajöttek a zsidók, akik magukat hithűnek gondolták, és ezért csak ott találták ezeket a furcsa keverék népeket. Ezeket az elforcsosodott zsidókat, mert a samáriaiak átvették egyébként Mózes 5 könyvét szent iratként.
És azt mondták, hogy ez miért volt irat? De a többit azt nem ismerték úgy el. És kialakult egy kölcsönös megítélés. Hú, az samáriai, az ilyen söpredék, maradék, korcs. Hú, a másik, az meg zsidó, az meg hagyta magát elvinni, bezzeg most visszajön, nagyzol, jön itt amerikai nagybácsiként haza, és diktál nekünk. Feszültség alakult ki a két nép között, és ez a feszültség, ez az árok egyre mélyült. Egyre mélyült. Hogyha a népünk történetéből kellene hozni egy példát, akkor Pozsony példáját hoznám Samáriára. Samária volt valamikor a főváros, ugye? Pozsony volt valamikor egy főváros, emlékszünk, a népünk történetében volt ilyen időszak, törvényszék, minden egyéb ott volt Pozsonyban, és egyszer csak megürült, valamennyire elgyengült ez a város, mások jöttek be, és most egy másik város, most egy másik főváros, és óriási a feszültség a népek között, ami megvan. Figyeljük csak meg magunkon, szinte görcsbe rándul az ember gyomra, amikor Pozsonyról hall valamit, és esetleg nem úgy hallja a híradóban, hogy Pozsony, hanem a szlovák nevén hallja megemlítve. Hát testvérek, ilyen feszültségbe lép bele Jézus Krisztus itt ezen a pillanaton, amikor átlép a zsidó területről, átlép a Jordán mellékéről Samária felé. Samária földjére lép, egy ilyen idegen, félig tisztátalan földre. Óriási érzelmi feszültségbe lép bele, az ellentétbe lép bele. Mindegyik fél azt mondja, hogy mi vagyunk az igazi hívők, és egyszer csak jön az igaz Isten és igaz ember ebbe az összefüggésbe, és kíváncsian várjuk, hogy mi lesz itt. Mi lesz itt, amikor az igaz ember és igaz Isten belép az ilyen emberek által nagyon megfeketített történelembe. Krisztus mer ide belépni, de az érdekes az, hogy a tanítványok is mernek belépni ebbe a furcsa világba, ebbe a liberális világba, mert látjuk azt, hogy sokkal liberálisabb világ volt a samáriaiaké, mint a zsidóké. Ez abból is látszik, hogy a mai történetben az asszony bemegy a városba, elkezd valamit mondani, és az egész város hitelt ad a szavának. Pedig hát nem volt egy hétköznapi perszóna, ugye már a 6. férfi csócsálta úgy sorozatban. Ez kiderül a történetből. És mégis hitelt adnak a szavának. Az emancipáció sokkal magasabb szintű volt Samáriában, mint Izraelben. A nők ott abszolút tanúskodhattak. Tudjuk, hogy Izraelben nem. Míg a tanítványokat is megmétejezte az akkori patriarchális felfogás. Emlékszünk, hogy amikor Krisztus feltámad, és Krisztus feltámadásának nincsen tanúja, de a feltámadott Krisztus első tanúi nők. És amikor ezek a nők mennek és mondják a nagy patriarchális felfogásunkba belemerült férfiaknak, hogy testvérek, találkoztunk az Úrral, feltámadt az Úr, akkor futnak ugyan egy kis maraton, úgy Péter meg János, de utána azt mondják, hogy ez asszonyi cselekvés. Ez asszonyi fecsegés, ennek nincs hitele. Hát a samáriaiaknál több hitele volt a nők szavának, ez ebből is látszik. Liberálisabb volt ez a társadalom akkoriban. Liberálisabb volt több összefüggésben, sokkal szabadabban értelmezték a törvényt is, és hát a tanítványok úgy voltak vele, hogy hát igen, itt van, körülvesz bennünket most hirtelen ez a liberális világ, itt vagyunk mi is Samáriában, de azért elmegyünk és bevásárolunk, mert ennivaló kell. Jézus ott marad a kútnál, tanítványok meg elmennek bevásárolni. Úgy lehettek a tanítványok ezekkel a samáriaiakkal, mint ahogyan mi vagyunk gyakran a posztmodern emberrel. Úgy megbélyegezzük, hogy igen, ez olyan, mint a samáriai, úgy elkorcsosodott. Lehet, hogy még talán reformátusnak is vallja magát úgy helyjel közzel, de hát hol van ez a reformátustól, testvéreket, legyünk már őszinték. Hol van ő már a reformátustól? Nem egyszer becsmérelve nézünk a korunk emberére, bíráljuk a szabadosságát, bíráljuk az életmódját, elkorcsosodott vallásosságát, vagy éppen hitetlenségét. Másrészt viszont támaszkodunk azokra a dolgokra, amit ezek az elkorcsosodott emberek hoznak magukkal, amiket produkál a posztmodern kor. A felkínált tévéműsorokat nézzük nagyon buzgóan, esetleg plázába megyünk mozizni, vagy hipermarketbe megyünk bevásárolni, de azért közben ott van bennünk az a nagy büszkeség, hogy hát mi azért másabbak vagyunk egy kicsit, mint ők. Valahogy így lehettek a tanítványok is a városba, igen, hát itt van ez a Samária, liberális, meg elfajzott, meg elkorcsosodott, na de hát enni azért kell, testvérek, hát valamire azért csak használható.
Ráfanyarodik még a keresztény ember is manapság arra, hogy szombat-vasárnap menjen bevásárolni. Pedig hát tudja, hogy nem biztos, hogy ez lenne a dolgok rendje, és volt olyan időszak, amikor megadtuk egymásnak azt a nyugalmat, hogy ne kelljen mindenkinek dolgozni szombat-vasárnap, és most már távol vagyunk ettől. Persze érezzük mi azt, hogy nem egészen jó, ez így, ahogyan van, na de azért ráfanyarodunk. Hát ilyenek a tanítványok ebben a történetben. Jézus pedig túllépve az érzelmi és egyéb feszültségeken, ennek az elkorcsosodott világnak a képviselőjéhez fordul, mégpedig ő maga fordul, ő maga nyit efelé a nő felé, zsidóként egy samáriai nő felé, ahhoz a nőhöz közeledik, akinek az alakja nagyon is beleillik a posztmodern korba. Látjuk azt, hogy már 5 pasast elhasznált, a 6., akivel együtt van, nem a férje, mondja Jézus, közben szingli, azt mondja magáról, nincs férjem. Nagyon aktuális ez a történet. Van némi szégyenérzete ennek az asszonynak, vagy nőnek, mert dél körül megy azért csak a kútra, amikor normális embert nem visz oda, az jó szerencséje, mert dél körül kútra menni az maga a félöngyilkosság. Nincs teljesen elszigetelve a többiektől, azért megvan a kapcsolata a városlakókkal, él a maga világában, beszélgetni tud az emberekkel, ez kiderül abból is, hogy el tudja mondani az örömhírt, közben viszont magában nagyon mély problémákat hordoz. Testvérek, ez egy nagyon jó kórkép a posztmodern emberről, ez a mostani történet. És Jézus ehhez az emberhez közeledik. Nem csak a maga népéhez, nem csak Nátánáelhez, akiről azt olvastuk az evangélium elején, hogy íme az igazi izraelita, hanem közeledik egy ilyen samáriai nőhöz. És megtörténik a találkozás, a szent átlépi a határt a profán felé, átlépi a határt a posztmodern felé. Jézus találkozik ezzel a nővel, akiről még manapság sem alakulna ki valószínűleg túl kedvező vélemény, és Jézus eleve tudja, hogy ez miféle nő, akivel ő beszélget. Pontosan tudja. Mégis megszólítja, kész lépni felé, sőt, felkínálja neki az élet vizét, és ezzel felkelti az érdeklődését. Lehet az örömhírrel azon kortársak felé is fordulni, akik másképpen élnek és gondolkodnak, mint mi. Ez a nagy üzenete ennek a történetnek, a második nagy üzenete. Lehet azokhoz az emberekhez fordulni a Krisztustól kapott örömhírrel, akik másképp gondolkodnak, mint mi reformátusok. Lehet, szabad a krisztusi örömhírt képviselni kifelé, mások felé is. Nagyon érdekes, hogy hogyan működik itt Jézus. Ő a samáriai nő életéből indul ki, és a beszélgetés utána egyszer csak teológiai témák boncolgatásába alakul át, nem? Tehát mivé alakul át ez a beszélgetés? Egy egyszerű beszélgetés, adjál nekem inni, én nem adok neked inni. Hogy kérhetsz tőlem inni, mikor zsidó vagy, meg samáriai? Hogy akarsz nekem inni adni, amikor még vödröd sincs? Tehát abszolút profán dolgokból indulnak el, és teológiai magasságokat kezdenek el bejárni Jézus és ez a nő. Indul a víznél a beszélgetés, és eljut az örök élet forrásáig. Indul Jákob kútjánál, és eljut az Isten tisztelet igazi helyéig. Ékes példát ad elénk a mi Urunk arról, hogy hogyan lehet közeledni a kívül álló emberhez. Mert ne gondoljuk, hogy a mai embereknek nincsenek komoly teológiai kérdései. Ne gondoljuk, hogy attól, hogy ő úgy él, ahogyan él, amit mi esetleg úgy zsigerből lebecsülünk, és azt mondjuk, hogy ó, micsoda elfajult és korcs nemzedék, micsoda erkölcsök, hogy nincsenek teológiai kérdései, ez nem igaz. Nagyon nagy teológiai kérdések feszítik az emberek életét. Nagyon kíváncsiak egyébként arra, hogy vajon az Úristen mit szól ehhez az egészhez. Miért van ez így ebben a világban? Megfűszerezik ezeket a kérdéseket a saját feszültségeikkel, de a kérdések ott élnek bennünk. És Jézus ebből a helyzetből indul ki, az alaphelyzetből. Komolyan veszi, hogy ez a nő most délben jött vizet meríteni. Komolyan veszi és nyit felé, kér valamit. A kérés az maga a nyitás képviselete, ugye? Tehát amikor valaki kér valamit, hát az a legnagyobb nyitás. Gondoljunk arra, amikor kéregető ember közeledik hozzánk. Mennyire nyitott, mennyire védtelen az a tenyér, amit nyújt felénk. Ugye? Tehát ez az abszolút nyitás.
És ez csak ez az asszony, aki felé nyit Krisztus, észreveszi, hogy hát ebben a zsidó férfival, ezt pedig látni lehetett már a ruházatán is, ebben lehet beszélgetni. Hát ilyen azért még nem nagyon volt. Hogy ezzel az emberrel lehet beszélgetni. És olyan jó ezt megélni, amikor a mai kor embere észreveszi, hogy keresztény vagy, pedig milyen jól elbeszélgettünk veled. Amikor észreveszi azt, hogy a keresztény ember is ember. És a keresztény embernek vannak esetleg olyan gondolatai, amelyek meggazdagítják az ő életét. És amikor észreveszik azt, hogy a keresztény ember benne él ebben a világban, és közben valami más tud képviselni, néha a döbbenet ül ki az emberek arcára. Hadd mondjuk egy példát erre. Békésen Karoláig szüleinek régi vályokházát vakolgattam, tettem rendbe kívülről, és arra jöttek a Jehova tanúi. És megálltak, éppen egy gyakorlati terep volt ez, mert jött 2 pionír, ugye ismerjük ezt, akik már úgy járatosabbak a dologban, és volt velük egy tanulc. És hát látták, hogy ott van egy ember, egy kőműves, aki úgy dolgozgat magának, és akkor nekiálltunk beszélgetni. És gyorsan eljutottunk teológiai kérdésekig, a Szent Háromság tantitkait kezdtük el boncolgatni egymással kapcsolatban. Beszélgettünk, egyre jobban kerekedett a szemünk, én már ott voltam a kappadókiai atyáknál, a nyugati, meg a keleti Szent Háromságtannak az összehasonlítása, ennek az elemzésénél, és akkor látszott, hogy így ledöbbennek hirtelen, ez volt az első döbbenet, és azt mondják, hogy maga ez honnan tudja? És akkor azt mondtam, hogy hát én református lelkipásztor vagyok. És tudjátok, testvérek, itt jött a nagy döbbenet, és ezt így fogalmazták meg tényleg, én még lelkész dolgozni így nem láttam. 2 döbbenet volt, de mind a 2 döbbenet jó volt. Ugye az egyik az, hogy lehet teológiai kérdésekkel beszélgetni, teológiai kérdésekről beszélgetni, akármelyik emberrel. Én a Jehova tanúival is úgy vagyok, testvérek, hogy nem azt mondom, hogy túl szívesen beszélgetek el, mert ez egy eléggé hiába való foglalatosság abból a szempontból, hogy elvesztegetett idő. Másrészt viszont azt mondom, hogy nem olyan rossz ez, mert az az idő, amit ránk fecsérelnek, az felszabadulást jelent az összes többi ember számára, és én azért le tudom védeni magam megfelelő módon. Lehet, hogy a szomszédasszonyt, ha meglátogatja, nem tudja magát úgy levédeni. De van egy nyitottság az emberekben a teológiai kérdések felé. És tudjátok, hogy hol látom ezt? A hittanoktatásban látom. Ott nagyon látom. Az egyik iskolában a 6. osztályos csoport az enyém, kisebbeket Karola visz, és az övé a nagy munka, az enyémek az idősebbek. És az egyik 6. csoportommal letapadtunk a ne paráználkodj parancsolatnál. A 10 parancsolatot veszünk végig. És azt látom, hogy ezekben a gyerekekben, akik benne élnek a posztmodern korban, rengeteg kérdés van. Rengeteg kérdés, és így rádöbbennek, hát Gyula bácsival erről lehet beszélgetni? És elő lehet hozni ezeket a kérdéseket, és én néha csak nézek, hogy jó, hát hogyha a gyerek hozza, akkor belemegyünk, akkor nézzük meg, hogy mi van. És előjönnek a kérdések, élettársi kapcsolat, homoszexualitás, pornográfia, és hozza a gyerek, hozza 3 órán keresztül, nem tudtam túllendülni ezen a parancsolaton. De azt mondtam, tanmenet ide vagy oda, engem most ez nem érdekel. Vannak szabad felhasználású órák, ez, ameddig a gyerekekben kérdés, ezt tisztázni kell, és fel kell mutatni nekik azt az utat, amit az Isten kínál. Nagyon nagy az érdeklődés az úgymond kívülálló emberben, a teológiai témák iránt is. Igenis kíváncsi arra, hogy mi az ember véleménye. Igenis nyitott rá. Börtönőrök kérdezik meg gyakran tőlem a véleményt. Láttam ezt a filmet, vagy nem láttam, és nagyon gyakran mondja, hogy nincsen nekem időm filmet nézni, de nem hagyom annyiban, hogy megkérdezem, mert mi volt ebben a filmben, mondd már el, mi volt benne. És akkor elmondja, hogy ez volt benne. És azzal kapcsolatban tudok véleményt kialakítani. És az az érdekes, testvérek, hogy a teológiai véleményre kíváncsi. Vajon ehhez az egészhez mit szól az Úristen? Hát valahogy így lehetett szerintem ez a nő is. Jézustól ott a kútnál kapott valamit, ami felkeltette az érdeklődését. Egy teológiai vitába bocsátkoztak, egy hitbeli vitába, és ezért csak észrevette azt, hogy itt belelátnak az életébe, és meggazdagítják az életét. És ezzel a hírrel rohan utána be, megy sikárba, jött vízért, megy üzenettel, ott hagyja a vedrét, hagy csapot, papot, ahogy mondani szokták, és szalad be elmondani, hogy mi a nagy hír.
megtelik a Krisztussal való találkozás örömével, és elkezd nyitni a többiek felé. Nem érdekli, hogy dél van, nem érdekli, hogy eddig neki egyedül kellett idejönni a kúthoz, vizet meríteni, mint egy hülye, jön egyedül délbe a kúthoz, most megy, és hozza magával a fél várost. Délidőben. Egy döbbenetes esemény történik, amikor a krisztusi üzenet elér egy ember életébe, és szinte felforgatja azt. Megtörténik a csoda az asszony életében is, érintetté válik az asszony ezekben a kérdésekben. Azt olvassuk, hogy annyira megtelítette a hitvallás, hogy sokan hisznek az ő hitvallása nyomán. Bement a városba, és vallást tett, és az emberek már a hitvallás nyomán hívőkké váltak. És ilyenkor elgondolkodok magamban, hogy vajon mi hány embert loptunk meg a hitvallás megismerésének lehetőségétől. Vajon hány lehetőséget szalasszunk el arra, hogy megvalljuk a hitünket, hogy kiálljunk amellett, hogy igen, ez van. Akár büszkén, református vagyok, ez egy csodálatos dolog. Ezt fel szabad vállalni. És közben néha elsúnyogjuk ezt a dolgot. Még ez az asszony, akinek volt szégyelni valója, amikor megtöltekezett a Krisztussal való találkozás örömével, akkor nyitni kezdett az ember társai felé, ott Sikár városában. És nem is találkoztak személyesen a városlakók akkor Krisztussal, de az, ahogyan az asszony élete hirtelen megváltozott, az beszédes. Ez az asszony, aki egyedül ment ki a kútra vizet meríteni, egyszer csak ott kajabál. Hát mi van itt? Valami történt ennek az asszonynak az életében, valaminek történnie kellett. És elkezdenek hinni az emberek, mert ez az asszony bizonyságot tesz, felvállalja egyébként a többiek előtt is, azt mondja, elmondott nekem mindent, amit tett. Amit tettem, elmondott nekem mindent. És ezzel ő maga felvállalja, amit eddig talán takargatnia kellett. Hát testvérek, az a nagy üzenet a mai igében, hogy az örömhír az hat a legközvetlenebb emberek körén túl is. Ezt látjuk utána kibontakozni a történet végén, akik addig elzárkóztak a zsidóktól, a samáriaiak, talán még attól a samáriai nőtől is elzárkóztak, elkezdenek közeledni Jézushoz. És azt olvassuk, hogy oda mennek a samáriaiak a kúthoz. Először oda mennek, oda sereglenek napközben. Mindenki hagyja a dolgát és közelednek, mert valami halaszthatatlan éreznek a közelükben, valami halaszthatatlan van kilátásban. Úgy érzik, hogy most egy esélyt lehet megragadni, mert mi van, hogyha tényleg ez a világ megváltója? Hát akkor erről lemaradni, testvérek, hát az maga a hiba, amit el lehet követni. És elindulnak az emberek. És úgy gondolom, hogy a mai korban is így vannak az emberek, elindulnak Krisztus felé, hogyha bizonyságtételt hallanak róla, hogyha életgyakorlattal megpecsételt, hitelesített bizonyságtételt hallanak, akkor elkezdenek közeledni, mert úgy érzi, még a mai posztmodern ember is úgy érzi, hogy a nagy esélyeket elmulasztani bűn. A nagy esélyeket elmulasztani bűn. És jönnek ezek a sikáriak, és szóba elegyednek Jézussal. A legjellemzőbb motívum csillan meg itt a történetben, kérik, hogy maradjon náluk, kérik. Az imádságaink nagy része kérés. Kérik, hogy maradjon ott az Isten, és az Isten ott marad velük. Azt olvasok, hogy Jézus ott marad náluk 2 teljes napig. Ez 2 csodálatos nap lehetett egyébként. A mi életünkben is ilyen csodálatos napok lehetnek. Krisztus azt ígérte, hogy velünk van minden nap a világ végezetéig. Meg lehet élni az ő közelségét, szóba lehet elegyedni vele, érezni lehet az ő jelenlétét. És fantasztikus dolog az, amikor tovább megy ez a folyamat, mert ez a vége a történetnek, hogy ezek az emberek, akik addig abszolút kívülállók voltak, személyes kapcsolatba kerülnek Jézussal. És azt mondják magának az asszonynak is, hogy már nem a te szavad miatt hiszünk. Sokan hittünk a te szavad miatt, de most már vele találkoztunk közvetlenül. A hitvallás nyomán történő hit, az nem a végállomás. A mi dolgunk az, hogy mi hitvallást tegyünk. A mi dolgunk az, amit elvégez a samáriai asszony, megtöltekezni a Krisztussal való találkozás örömével, és hitvallást tenni. De a hitvallás tétel nem a végállomás, hanem a végállomás az, amikor az az ember, akinek hitvallást tettünk, maga is közvetlen kapcsolatba kerülhet Krisztussal. Ez a jó. Amikor már nem hozzám kötődik
akár mint lelkészhez, vagy mint tanítóhoz, hanem elkezd Krisztushoz kötődni valaki. Mert én nem tudok helyette hinni. Amikor azt mondják nekem bent a börtönben is, hogy lelkész úr, imádkozzon értem. Akkor mondom, ez egy nagyon derék dolog, imádkozzunk együtt is, de én nem tudok maga helyett imádkozni. Maga imádkozik közben? Vagy ezt így rám bízza, rám delegálja, ez az én dolgom. Ugye a lelkésznek ez a dolga, hogy majd imádkozik. Az Istennek meg az a dolga, hogy ő meg majd megbocsát. Ugye olyan szépen le vannak osztva a szerepek, hogy ki mit csinál. De nem erről szól a történet, hanem arról, hogy bevonódik az ember maga. És eljutnak oda, hogy az asszonynak is azt mondják, hogy értékes szolgálatot csináltál, köszönjük szépen, felhívtad rá a figyelmet, de innentől kezdve én magam vagyok közvetlen kapcsolatban, mert hallottuk és láttuk, hogy valóban ő a világ üdvözítője, valóban ő a Krisztus. Ez a cél, testvérek. El kell jutni oda, hogy magunk hallottunk róla, és hallhatunk róla minden igehirdetésben, és tudjuk, kialakulhat bennünk egy belső bizonyosság. Egészen biztosan tudjuk, hogy ő a világ üdvözítője, a Krisztus, és ez lehetséges a mai világban is. Az elkolcsosultnak hitt más gondolkodású ember is eljuthat oda, hogy találkozik az Úrral, még egy idegen közeg is megnyílhat az Isten előtt, mert az Isten közeledik. Nekem megadatott, hadd mondjam még egyszer ezt a börtönös példát, az, hogy 2 embert sikerült eddig elkísérni oda, hogy én magam láttam őket révbe érni közvetlen kapcsolatban az Istennel. És ez fantasztikus. Tudni azt, hogy nem volt hiába való. Nem volt hiába való. Sokakat látok elindulni. A hitvallást meghallják sokan, de révbe érni nem sokakat látok. A gyülekezetben sem látok sokakat révbe érni, pedig ez lenne a cél. Révbe érni, közvetlen kapcsolatban az Istennel. És ez nem azt jelenti, hogy innentől kikapcsolom a közösséget, ez azt jelenti, hogy innentől hogy még jobban be tudok kapcsolódni a közösségbe. Kialakul egy belső bizonyosság, és az, ami elkorcsosult volt, az helyre igazodik, az, ami istentelen volt, az Krisztussal megtelik, nem elzárkózik, hanem nyit. Nem csak úgy, mint a tanítványok, nem csak úgy nyitnak a samáriaiak, hogy használjuk ezt a liberálisabb világot, mert van, ami kényelmesebb benne, hanem úgy, ahogyan Jézus nyitott felé, szóba elegyedni, teológiai vitába elegyedni. Próbáld meg a szomszédoddal. Kérdezd meg, hogy áll ő az Úristennel. Kérdezd meg. És teológiai vita kellős közepében veszed meg. Miért haragszik az Úristenre? Miért akarja büntetni azzal, hogy megtagadja akár még a felmenőit is? Valami oka ennek van, és teológiai vitába fogsz kerülni velük. De a teológiai vita az a mi területünk, testvérek. Ott Krisztus lehet képviselni. És ott el lehet jutni oda, hogy bizonyságot teszünk, és el lehet jutni oda, hogy megbizonyosodik az az ember, és találkozik Krisztussal magával. Úgyhogy kap egy indítatást az Isten lelke által. Hát testvérek, hitbeli bizonyossággal közeledhetünk nem csak a közvetlen emberekhez, hozzájuk elsősorban, hanem a kívülálló emberekhez is, és ebből az ő részükről is hitbeli bizonyosság fakadhat. Erről szólt a mai igeszakasz, erre tanít minket az Úristen. Először hitvallás kell, és annak nyomán jöhet a Krisztussal való közvetlen találkozás. Adjon Isten ehhez nekünk erőt és bölcsességet, az ő lelke által már most, az ő igéjében adja ehhez az indítatást. Ámen. A hirdetett igére válaszolva énekeljük a 397. dicséret első 2 versét, Ó Sion, ébredj, töltsd be hirdetésre. Hirdetésre.
Örökkévaló szerető Atyánk, áldunk és magasztalunk Téged azért, amiért kiemelt kapcsolatban lehetünk veled, és áldunk azért a felelősségért, amit ezáltal ránk ruházol. Áldunk azért, amiért megélhetjük a veled való kapcsolatot. Könyörgünk is, hogy segíts nekünk valóban örömmondó békekövetté válni, közvetlen családunkban és annak határain túl is. Magasztalunk Téged azért, amiért nem csak magunkban élhetjük meg a veled való kapcsolatot, hanem kifele is követésben, hitvallásban, bizonyságtételben is megmutatkozhat a beléd vetett hitünk. Könyörgünk, segíts nekünk megélni a hitet a számunkra legkedvesebbek körében. Te magad is megtapasztaltad Krisztus Jézusban, hogy nincs becsülete gyakran a prófétának a maga hazájában. Ezt éljük meg gyakran mi is, hogy nincs becsülete a hitvallásunknak a magunk családnyi körében. Áldj meg bennünket olyan élettel, hogy hitelesen tudjunk szólni a számunkra a legkedvesebbek körében. És segíts ezzel nem megelégedni, hanem nyitni azok felé is, akik nem legközvetlenebb családi körünkben vannak. Tölts meg lelkeddel bennünket, hogy felülemelkedhessünk az előítéleteinken, a gőgünkön. Tanuljuk meg tőled, hogy te szelíd vagy és alázatos, és tudjunk lépni azok felé is, akiktől idegenkedünk, azok felé is, akik távolabb vannak tőlünk, akiket előítéleti, gondolkodási, érzelmi árkok választanak el tőlünk. Áldunk, örökkévaló édesatyánk, amiért a te alázatodnak óriási ereje van, és ebből mi is részesülhetünk. Ez a mi elvehetetlen, elévülhetetlen méltóságunk. Segíts nekünk megélni ezt a méltóságot, és az azt megalapozó örömért. Segíts ezzel az örömmel nyitni mindenki felé, tanítványtársak és idegenek, közeliek és távoliak felé. Nyitogass bennünket, te magad, és te nyisd előttünk az utakat mindenki felé. Eléd hozzuk a gyászolókat, kérve azt, hogy nyisd meg őket az örök élet reménye felé. Eléd hozzuk a betegeket, hogy nyisd meg őket a lelki gyógyulás és a nálad elkészített békesség felé. Könyörgünk, áldj meg mindannyiunkat kegyelmeddel, Krisztusért kérünk, aki így tanított minket imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Helyünket elfoglalva hallgassuk meg a hirdetéseket.